kérni. Nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és Páncél Ferenc polgármester urat köszöntjük először is, még megtisztelt bennünket, hogy eljött ez a kis csipek csapathoz, és így látja legalább, hogy milyen aktív kis egyesületről van szó, és nagy-nagy szeretettel köszöntelek benneteket, jó étvágyat kívánok mindenkinek, és egy pár szót a polgármester úrtól is. Nem úgy készültem, hogy beszéltem, meg tehát, hogy szerepeljek. Én úgy készültem, hogy ide, de most már látom, hogy nagyon jó készültem, hogy ide barátok közé és régi ismerősök közé jövök. Én köszönöm azt, hogy itt lehetek, és nagyon örülök annak, hogy szabaddá tudtam magam tenni, és tényleg olyan emlékek merültek, megkeverednek bennem, amik tényleg 20 meg 30 évesek, és nagyon jól esik az, hogy olyan kiváló munkatársakkal találkozok, ismerősökkel, akikkel megadatott, hogy együtt dolgozzam, és amit még kívánok másnak is, ez csak így előzőleg, hogy ennél rosszabb, de jobb munkatársai se legyenek, mint akik itt vannak, és nekem voltak a munkatársaim. Úgyhogy ez a kis bevezető után azért mondom azt, hogy ennek is nagyon örülök, mert tényleg rengeteg barát van itt, és annak is nagyon örülök, hogy láthattam ezt az épületet, és láttam azt, hogy micsoda munkával, milyen szép épületet sikerült kialakítani, aminek azért örülök, hogy ennek a kis közösségnek, amely megérdemli azt, hogy ennyi munka után, ennyi év után, szinte majdnem mondhatom azt, és nem akarok senkit megsérteni, hogy megrokkanva egy kis barátok közé otthonosan, otthonos helyen eltöltsön egy-egy fél napot, vagy egy-egy napot, vagy egy-egy óra hosszát, ki mennyit ér rá. És a végén most futtában nem akarok hosszú lenni, mert mondtam, nem is úgy készültem, csak az a baj, hogyha neki fogok, akkor nagyon nem tudom abba hagyni. És a másik az, hogy röviden mondjam el, beszéltünk itt dolgokat, tehát én azt komolyan gondoltam, és komolyan mondom, ezt már mindenképpen át fogjátok itt után beszélni. Ami segítség kell, én mindenképpen ennek a kis közösségnek megadom, amit csak tőlem telhető, mint magánember is, és ameddig ott vagyok, mint önkormányzati vezető is, megpróbálom a képviselőtestületet, illetve a települést abba az irányba vinni, hogy igenis meg kell ezeket az embereket becsülni. Ezeknek az embereknek is szüksége van kikapcsolódásra, szórakozásra, és ezek az emberek sem alávalóbbak, ezt meg innesértésnek vegyetek, mint bárki bármit gondol is, magában az az ő dolga. Ő csak azért gondol ilyet, mert nem volt még ilyen társaságban, és úgy alkot véleményt, ez nekem a véleményem. És még egyszer csak annyit, hogy nagyon örülök, hogy itt lehettem köztük, illetve köztetek, és ígérem, hogy amikor csak lehetőségem adódik, biztos, hogy mindig itt leszek, biztos, hogy minden segítséget